So if you have a question of any kind, I just want to lay some rules. Szóval, hogyha bárkiben bármilyen kérdés felmerülne, szeretnék néhány alapszabályt lefektetni, ha lehet így mondani. We have done these all over the world. Mert az egész világon mindenhol szoktuk ezt csinálni. And people are people. És az emberek mindenhol emberek. The first thing Az első dolog is let's only talk about prayer, His presence, these kinds of things. Ask questions about this. Tehát amilyen irányba szeretnénk a kérdéseket terelni, az, hogy az imával, az ő jelenlétével kapcsolatosan kérdezzetek, tehát mindazokról a dolgokról, amiről ma tanultunk, azokkal kapcsolatosan kérdezzetek. Because some people will talk about, you know, once saved, always saved, or could Moses change God's mind, you know, things like Mert hangoztak már el olyan kérdések, hogy ki az, aki megtért, ki az, aki nem tért meg, most Mózes elméjét az Úr vezette, stb. Ilyen kérdések is előfordultak már, szóval nem ilyen kérdésekre gondoltunk. So we'll keep it about prayer, His presence. Hanem az imával kapcsolatban és az ő jelenlétével kapcsolatban, tehát amiről ma beszéltünk, azzal kapcsolatban tegyetek föl kérdésetek. Number 2. A második, Whatever I answer, bármit, amit válaszolok, it is from my limited experience and my limited understanding of the person of Jesus. ez az én limitált, korlátozott tudásomból, megtapasztalásomból származik, amit Jézussal eddig átéltem, és azt a kicsit, amennyit megismertem belőle, csak abból tudok mondani. I say that because I could be wrong. Ezt azért mondom, mert én is tévedhetek. And I want you to know that. I don't want to present these are perfect answers. Ezt azért szeretném, hogy tudjátok, mert nem szeretném, hogy úgy gondoljátok, hogy bármit válaszolok, ez akkor alapszabály törvény, mert ez biztos, hogy így van, és ez csak így a helyes vagy a jó, mert nem biztos. So if I say something that you do not agree with, Tehát, hogyha valami olyasmit mondok esetleg, amivel nem értesz egyet, just forgive me, have mercy on me. akkor egyszerűen csak bocsáss meg nekem, és könyörülj rajtam. I am one person. I have my own small little relationship with the Lord. Mert én egy kicsi kis emberke vagyok a magam kapcsolatával az Úrnak, az Úrral. And some of the answers that I give have many facets to them. És sokszor adok egy olyan választ, aminek nagyon sok, tulajdonképpen olyan, mint hogyha sokféle verziója létezhetne, de mindent nem tudok elmondani egyszerre. So I'm only going to touch the surface of things. There's many things that could be said. Mert nagyon sokat lehetne arról a témáról esetleg beszélni, de lehet, hogy csak érintjük a felszínt. Now, you guys don't seem like Americans in certain ways. Bizonyos értelemben ti nem tűntök olyannak, mint az amerikaiak. Here's the reason. Sometimes in America, when a person asks a question, everybody around them answers them. Mert Amerikában az a szokás, hogy valaki fölteszi a kérdést, és mindenki meg akarja válaszolni neki azt a kérdést egyszerre. And I feel bad for the person that asked the question. És akkor igazából már azt az embert sajnálom, aki föltette a kérdést, mert mindenfelől jönnek a válaszok. Yeah, it doesn't seem like you guys are this way though. Úgy látom, hogy ti azért nem ilyenek vagytok, ugye? So I don't think I have to worry about that. Tehát efelől nem kell aggódnom. Az alkalom után esetleg. When in asking the question, make sure that you ask a question. Tehát amikor kérdést teszel fel, akkor bizonyosodj meg arról, hogy az tényleg kérdés, és nem mondani akarsz nekünk valamit. Yeah. Sometimes people will just start talking. Mert néha emberek úgy örülnek annak, hogy szóhoz jutottak, és végre beszélhetnek. And we all politely just wait for them to finish. És mindannyian olyan udvariasan várjuk, hogy végre fejezze már be. It's better just to ask a pointed question. Sokkal jobb egy olyan kérdést föltenni, aminek értelme van, tehát hogy pontosan konkrét a kérdés, és tudjuk, hogy mi az, amit kérdezel. And I can't take time to interpret dreams. Nincs arra idő most, hogy álmokat fejtsek meg bárki számára. Yeah, because some people will say, what does this dream mean? I have no idea most of the time. Mert nagyon sokszor előfordult, hogy emberek elmondják az álmukat, és megkérdeznek engem, hogy ez mit jelent. És a legtöbbször fogalmam sincs. And lastly, és az utolsó, when you ask the question, we don't need the entire background. You know, rubber ducky when you were 4 years old. You know what I mean? We don't need the whole
background of why you're asking the question. Amikor egy kérdést teszel föl, akkor nem kell a háttérinfó, tehát nem kell azt mondanod, hogy ezt azért kérdezem, mert 4 éves a lányom, stb. Ilyen háttérinfókra nincs szükségünk, jó? Yes. Tehát csak a kérdést mond. And I recognize that if you ask a question, mert azt is felfedeztem már, hogy amikor emberek kérdéseket tesznek föl, you may already know the answer. Nagyon sokszor már tudja a választ is rá, ő maga, aki kérdezett. But you feel like it'd be good to have addressed. De egyszerűen úgy érzed magadban, hogy jó lenne ezt a témát így felhozni, hogy beszéljünk róla így akár nyilvánosan is. That's important because some people don't want to ask a question because they feel like, oh, I don't want anybody to think I don't know that, you know. Tehát ezt azért is mondtam el, mert hogyha esetleg így teszel föl egy kérdést, akkor senki más ne gondolja rólad, aki kérdezel, hogy ezt azért kérdezed, mert te nem tudod ezt. Lehet, hogy éppen azért kérdezed, mert szeretnéd, hogy ez is elhangozzon itt nyilvánosan. All right. Jó? So with that said, who will be the first person to ask a question? Ki lesz akkor az a bátor jelentkező, aki az első kérdést szeretné föltenni? Hey, we got one over here. Okay. Should we follow him? Okay. Oda megyünk hozzád. Ugye arról beszél az ige, hogy felmegyünk az Úr hegyére, a dicsőség hegyére. Okay, the scripture says that we go up to the mountain of the Lord. És ugye Jézus is felvitte a tanítványait. And Jesus has taken his És disciples akkor up. ott egy hétig ott laktak az Úrral. And they were dwelling together with the Lord for a week. És ugye beszélt arról, hogy 5 évig lakott az Úr egy helyen. And you've said that the Lord was dwelling at one place for 5 ahol ő is years személyesen in találkozott vele. Brownsville, where you've met És him. hogy élhetjük el ezt mi közösségileg? How can we get to that point as together, the whole people together? Mert mi is valami valóságosat akarunk. Because we want the real thing ourselves too. Sok elméletünk van, tele van a fejünkben. We have so much knowledge and our heads are filled already. Nagyobb szívet szeretnénk But inkább. we want a bigger heart. Yeah. Okay, so basically the question is revival. Tehát tulajdonképpen, ha egy szóban meg akarnánk fogalmazni a kérdésedet, az ébredést hogy érhetjük el? Így van? Tehát hogy láthatunk meg ébredést? Én is szeretném azért 5 vagy 50 évig, ha itt lakna az Úr. I want God dwelling here Yes. for 5 years or 50 years even more. Yeah, that's beautiful. So I will answer this. You guys understand the question? Mindenki értette a kérdést? Okay, so Brownsville was an outpouring of God that lasted for 5 years. Brownsville-ben, ott Floridában egy olyan, Pensacolában egy olyan kiáradása volt Istennek, aki ott lakozott. Tehát tulajdonképpen ott lakozott Isten 5 éven keresztül. And this dear man of God is saying, I want him here És all the Isten time. drága embere pedig azt mondta, hogy én itt akarom őt mindig, hogy itt lakozzon nálunk. Okay, I will say a couple of things in regards to this. Akkor szeretnék tisztázni egy-két dolgot ezzel kapcsolatban, jó? And remember, it's my limited understanding. És még egyszer hozzáteszem, ez az én korlátolt megértésem, amit tudok közvetíteni felétek. What I have today, Amit nekem kell tennem, I would take over Brownsville every day. I would take it over the revival. What I have now is far greater than what was in the revival. Amivel én most rendelkezem belül a szívemben, ez sokkal nagyobb, mint amivel rendelkeztem ott Brownsville-ben az ébredés alatt. What I mean by that Mit értek én ez alatt? is that it's here now. Hogy ez most már belül van bennem, most már nem egy helyen lakozik Isten, hanem belül bennem. Brownsville was external. A Brownsville-i ébredés az egy külsődleges megnyilvánulása volt az Úrnak. But now my relationship is internal. De most már az én kapcsolatom ővele belsődleges. So I believe God does things on the outside Szóval hiszem azt, hogy Isten tesz kívülről dolgokat, külsőleg. to bring people to an internal place. Azért teszi ezt, hogy az embereket a belsőhöz juttassa el. So the public touch, Más szóval a publikus vagy nyilvános érintése Istennek it must become a private kiss, kell, hogy átforduljon egy privát csókká. or it will all fade away. Mert ha ez nem történik meg, akkor az egész el fog halványulni egy idő után. You guys went to Brownsville. Later. Later, yeah. There was nothing there. Mi Csabával voltunk Brownsville-ben, Pensacolában már később, amikor már nem volt ébredés, és nem volt ott semmi, nem maradt. There are many people
nagyon sok ember van, who were in the school of revival with me. akik együtt jártak velem az ébredési iskolába, bibliaiskolába. I moved there. I lived there after I got saved. Miután ténylegesen megváltoztatta Isten az életemet, megtértem, én oda költöztem, és ott éltem, oda jártam bibliaiskolába. Listen closely to me. Most nagyon We figyeljetek saw rám. the clouds of His glory. Ott láttuk Isten dicsőségének a füstjét, a felhőjét. We saw gold raining in the room. Saját szemeinkkel láttunk aranyat, ahogy mint aranyeső hult le az emberekre. We saw manifestations of God's glory healing incredible diseases and sicknesses and things. Isten jelenlétének olyan manifestációi voltak, ami elképesztő gyógyulások. Saját szemeinkkel láttunk, egyszerűen elképesztő gyógyulások történtek. We had classes that started at 10 a.m. És iskolába jártunk, reggel 10-kor kezdődött. And the glory of God took out a whole half of the building. És Isten dicsősége a felét az egész épületnek egyszerűen csak elárasztotta. Every student knocked on the floor. És az összes jelenlévő tanuló a földre esett, és ott feküdtünk a földön. Like this on one side of the building. Egyetlen pillanat alatt, tehát mint hogyha itt az egyik fele a társaságnak így egy pillanat alatt így a földre esne, és nem is tehet róla. And the class that started at 10 a.m. didn't get over until 10 p.m. És igazából este 10-kor még nem ért véget az a lecke, ami reggel 10-kor kezdődött. We had many times where God came down in such a powerful way. Mert egyszerűen Isten maga leszállt, és olyan erőteljes módon megjelent közöttünk. We prayed all through the night in glory, through to the morning. Hogy egyszerűen voltak olyan alkalmak, hogy egész éjszakát végig imádkoztuk, haza sem mentünk, és reggel már másnap volt, és kezdődött előről az iskola. Why am I telling you this? Miért mondom mindezeket el nektek? Many of those people, mert nagyon sokan ott közülük, akik ezt átélték, they were right by my side. ott voltak mellettem. They experienced the same things. Pontosan ugyanezt megtapasztalták ők is. Today they are unbelievers. És ma már hitetlenek. 22 years later, they're homosexuals. 22 évvel később homoszexuálisok. Married. Homosexuals. És homoszexuális házasságot kötöttek. Because they haven't met with the Lord, she says. Yes, it's very true. Pontosan igazad van, nem az Úrral. Because the external things are glorious. Mert a kívülálló dolgok, a külsődleges dolgok nagyon dicsőségteljesek ugyan. But they're to bring you to the private kiss. De mindennek a célja, hogy a privát csókhoz vezessen el téged. The outpouring is wonderful. Szóval a kiáradások, az ébredések nagyon csodálatosak. But if it doesn't bring you into the closet to meet him and enjoy him. De ha nem vezet el téged a belső szobádig, hogy ő vele találkozz és őt élvezd ott, we missed it. Akkor mindent kihagytunk. Why am I saying this in response to the question? Miért mondom ezt válaszként a kérdésre? Because I want the same thing that he's talking about. Mert én is ugyanúgy vágyom ugyanerre, mint amiről a mi testvérünk beszélt. I want to see a season of visitation where God seizes all men's hearts to himself. Én is szeretném meglátni, hogy olyan időszakokat élünk át, amikor Isten úgy kiárad az ő jelenlétével külsődleges módon is, hogy ugyanezeket átéljük. But ultimately it has to go down into their daily life. De végső soron, ha mindez megmarad annak, hogy külsődleges, de nem válik az emberek személyes életében egy belső átalakulássá, to know him, hogy megismerjék őt magát, to walk with him, és vele járjanak, to enjoy him, és élvezzék őt magát, to be empowered by him, by his spirit, living in the spirit. És ő felkészítse és megerősítse őket, hogy az ő szelleme által éljék a mindennapjaikat. So I say we pray. Akkor azt mondom, imádkozzunk. That God would do something in epic proportions in our day. Imádkozunk azért, hogy Isten epikus nagyságrendű dolgokat csináljon a mi időnkben is. And when he does, de amikor ezt megteszi, we must take them and bring them into a vibrant relationship with God. Akkor nagyon vigyázzunk arra, hogy megőrizzük azt, hogy ezt fogjuk, és befektessük azzá, hogy Istennel egy olyan kapcsolatot építsünk ki, ami megmarad. Otherwise, it will blow right over. Mert máskülönben az egész olyan lesz, mint egy homokvár, amit elfúj a szél, és semmivé lesz. And I have seen this.
És én ezt a saját szememmel láttam megtörténni. And so the whole essence of what I'm saying Tehát a lényege mindennek, annak, amit mondok, az is we pray for public touches. Természetes, hogy imádkozunk azért, hogy külsődleges, tehát nyilvános érintései is legyenek az Úrnak. But we must give our lives to private kisses. De az életünket a privát csókoknak kell átadnunk. Does this make sense to you? Értitek ezt? És egyetértetek ezzel? Halleluja.